Szeretettel köszöntöm a drága testvéreimet, akik itt vannak, halleluja, dicsőség az Úré. Szeretettel köszöntöm azokat a testvéreket, akik majd interneten keresztül nézik ezt a tanítást. És hát ez a tanítás épül rá a múlt héten lett tanítása, ugye akkor a lelket vettük, hogy ugye van a Szent Hármasságnál is ugye Atya, Fiú, Szent Szellem, és nincs Szent Lélek, ezt már a múlt tanításban nagyon sokszor hangoztattam, hogy nincs semmiféle Szent Lélek. Ez egy téves beszéd, téves magyar fordításból ered, ugye sajnos egész világon Szent Szellemet beszélnek, itt Magyarországon meg Szent Lelket, ami nincs, és nincs olyan, hanem Szent Szellem van. Ahol a Szentet teszi elé, ott mindjárt Szent Szellemet kellene automatikusan mondani, ha régi Károly Gáspár fordítása van annak a személynek, akkor is. Mert Szent Lélek nincs, csak Szent Szellem van, és ki ez a Szent Szellem? Nem mi a Szent Szellem, hanem ki a Szent Szellem. Ez a Szent Hármassághoz tartozik hozzá. Ugye azt tudjuk, hogy 2 Timóteus 3.16 leírja, teljes írás Istentől ikletett. Szóval senki ne gondolja azt, hogy ez a Pál apostol, vagy akár a Péter, vagy az összes többi tanítvány, ezek olyan okosak voltak, ott jegyzetődtek, mikor Úr Jézus Krisztussal mentek és tanultak. Nem. Nem kellett nekik jegyzetelni, mert mit ír a Lukács 1.70, elcsöpelt 70-esége, szent proféták szája által íródott a Szentírás. Szóval itt már megint a Szent Szellemről beszélünk eleve. Ki szent? Az a szent, ki Szent Szellemmel újjászületett, makulátlan. És ezek a tanítmányok azok voltak a végére, nyilván elejében nem, hát ugye tudjuk a Péterről is. Uram, én a lelkemet adom, érted? Ahó, mondja Jézus, hát a baranymány nyugodtan, hát mire a kakas megszól, az háromszor fogsz megtagadni. Miért is tagadta meg háromszor? Mert a Szent Szellem még ki sem volt töltetve, és nem töltekezett be Szent Szellemmel. Hát akiben Szent Szellemmel nem születik újjá, az nem is nyer üdvösséget, hiszen a Nikodémus esete erről szól. Szeretném nyomatékosan felhívni mindenkinek a figyelmét, hogy ezeket nagyon szívlelje meg, mert 80%-a az egyházakban, gyülekezetekben azt tanítják, hogy jó vagy úgy, ahogy vagy. Mindegy, milyen lelki vagy, újjá se születtél, magyarul Istent még meg sem ismerted, azt mondja a Szentírás, az én juhaim hallják az én hangomat. Hát de hogy hallja, nem ez a fület hallja? Szent Szellem érzékeli, amit maga Isten, a Szent Szellem által szól a te szellemednek. És ezt szeretnénk kivesélni, hogy a múltkor az elhangzott, hogy mi bennünk is van szellem, de majd ezt az ige fogja leigazolni. Nem megyek elé. Mi bennünk is van. Annak még újjá is kell születni. Mi által születik újjá? Szent Szellem által? Nem Szent Lélek, hangsúlyozom. Nincs Szent Lélek, mindenki próbálja ezt kitörölni az elméjéből, szívéből. Nincs ilyen, hogy Szent Lélek. Ez egy téves, defektes fordítás által a magyarok ezt beszélik. Ami nem jó. Testvéreim az Úrban, maga Isten szellem, igaz? Isten írásait Szent Szellem által lehet megérteni. Ezért sokan nem is értik. Nagyon-nagyon sok tanító van, aki testi tanító. Farizeusi magyarul. Nem érti. Miért nem érti? Mert Szent Szellemmel nem született úgy. Ezért nem érti a Szentírást. Ezek már mélységi beszédek nyilván, ez Jézus Krisztus maga a szellemi kenyér, ugye erről én már tanítottam, és Jézus Krisztus ugye, amit ő által itt leíródott, ugye meg mit cselekedett. Azt mondja a János evangéliuma, első fejezet egysége verse, kezdetben vala az ige, és az ige vala Istennel, és Isten vala az ige. Ha maga az ige, azért mondja a Szentírás, ige által meg kell újulni a te szellemednek. Akkor kivel újulsz meg? Isten által. Ha ez nem történt, vannak, akik egy évben egyszer se olvassák el a Szentírást, nehogy elképzelje, hogy ő Istennél van. Jön a tudatlan,
kárhoztató beszéd. Ez nem kárhoztató beszéd, hanem ez egy fenyítékes beszéd és tanítás. És ez a te lelkedé szól és a te szellemed. Hogy üdvösség legyen. Mert üdvösség ingyen van, de azt el is kell venni. Szennyes ruhába senki nem fog üdvözülni, és a Nikodémus esete, amit már nem győzök hangsúlyozni, Jézus elmondta, újjá kell születni. Ha ez nincs meg, hiába van neked ingyen a üdvösséged, nem tudod átvenni. Ez nagyon-nagyon fontos. És mit tudunk? A első fejezet János evangéliumában vagyunk, 1.14 ezt írja. És az ige testé lett, és lakozék mi közöttünk, és láttuk őt dicsőségét, mint az Atya egyszülöttjének dicsőségét, aki teljes volt kegyelemmel és igazsággal. Az ige testé lett. Magyarul Isten itt járt köztünk Úr Jézus Krisztusban, ezt tudjuk, mert maga Úr Jézus Krisztus mondja el a hitetlen Tamásnak, az a figyelj csak ide Tamás te, ha már itt vagyok köztetek 2 éve. Aki engem látott, látta az Atyát is. Ha nem ismerted még föl? Ha nem, mert ő is testi volt és hitetlen. Aki hitetlen, az csak testi lehet. Na de ezt az ördög irányítja akkor. 2 irányítás van. Vagy az ördög, vagy a Szent Szellem. Ez a kettő együtt nem működik, nehogy azt higgye valaki. Vagy ez a kettő együtt működik, hogy bent van a Szent Szellem, de az ördög is bent van. Nem. Isten koszos edényben nem lakozik. Ugye erről már tanítottam, hogy a Sámuelt úgy elhagyta, hogy észre se vette meg a Sámsont is a Szent Szellem. Észre se vette, azt itt ott van még a Szent Szellem ereje, és nem volt ott, mikor a falat el akarta borítani. És utána az ördög gyötörte. Mert ha nincs a Szent Szellem, akkor az ördög van, és az gyötri azt a keresztényt. És nagyon sok keresztény gyötrelemben van. Nincstelenségbe, bajba, betegségbe, és itt tovább. Mert a Szent Szellemet nem ismerte meg, amiről a mai napi tanítás fog szólni. 1 János 5-6-8 leírja. Mert hárman vannak, akik bizonyságot tesznek a mennyben, az Atya, az Ige a Jézus, ugye itt elhangzik, hogy testre lett az Ige. Ez Jézus Krisztus, és a Szent Szellem. És ez a 3 1. Atya, Fiú, Szent Szellem. Atya, Jézus, Szent Szellem. Mert az ige testé lett, ez Úr Jézus Krisztus volt. Isten fia. Egyszülött Isten fiát elküldte ide, mert egy igaz embert a földön nem talált, és ő magára vette mi bűneinket, átkainkat, Galata 3.13 leírja, fölvitte a Golgotai keresztre. Így nyertünk mi üdvösséget, de attól nekünk meg kell tisztulni, kedves testvérek, akik azt tanítják, hogy így szeret az Úr, ahogy vagy. Hát ha nem születtél újra, hiába kaptál ingyen üdvösséget. Nem vetted át az örökséget. Ki mindvégig kitart parancsolataimat, betartja annak a fejére korona kerül. Amen, ezt írja az igen. Hát ez egy cselekednék, ő nem hátradőlök. Hát ha én is ezt tettem volna hátradőlök, ugyanaz mocskos, piszkos disznó lennék, mint voltam. Gazember, bűnös. Figyeljetek, azt írja Máté 28.19, az alapozok. Máté 28.19, ugye már eleve ebbe küldte el a tanítványait Úr Jézus Krisztus. De mi által mindjárt szeretném felolvasni nektek 28. fejezetből a 19-es igeverset. Mondja a tanítványainak. Elmenvén azért tegyetek tanítványokká mindenkit, népeket. Minden népet. Magyarul először tanítasz. Nem a mézet csurgatod a szádból, így szeret az Úr, úgy szeret, az mindenki megy a pokolba veled együtt, aki ilyen tanító. Hanem tanítod őket Szent Szellem által Istennek a mélységi igéire. Hogy értsék a tanítványok. Megkeresztelni őket, aztán megkeresztelni. Először Szent Szellem által újjászületnek.
hogy Péter mondja, akik vették ennek is a Szent Szellemet, akkor ki akadályozhassa meg, hogy bemerítsük őket. Nem mindjárt víz alá dugod őtet, azt ugyanán gazember maradt továbbra is, mert a víztű nem fog az ördög kimenni. Hanem ennél van a jó tanítás, hogy felismerje mindenki, hogy még bűn van benne, ez a megtérés, hogy azt mondja, akkor megvallja, és megtért abból a bűnből. Ez a megtérés, nem az, hogy te egyszer egy befogadó imádságot elmondtál, ez az első lépcső. De úgy maradsz, akkor tele vagy bűnnek. És ezt tanítják, nagy híres Dániel kollendáktól kezdve itt Magyarországon is sok vezető. Tisztelet a kivételnek. Hát meg se tértek az emberek, ha látni. Figyeljetek. És azt mondja, megkeresztelkedvén őket atyának, fiúnak, Szent Szellem nevében. A Szent Hármasságba merített bele őt. Atya, fiú, Szent Szellem nevében keresztelétek meg őket. Hát ez üresen újjá. Ha bűnét ismerje fel, ha mikor már vízbe dugod őtet, akkor már azt jelent, hogy olyan szintre érkezett az a bárány, hogy az egész életét, testét meghalt, és csak Istennek él. Na testvéreim, most azt akkor nézzetek körül a gyülekezetbe, ki él csak Istennek. Akkor hétvégén elszalad oda, némelyek csak azért, mert egymást törelgetik, jókot esznek, jó volt a dicsőítés, hogy szalad haza. Na. Hol van újjászületve? Tessék! Hol vette át a üdvösséget? Nagyon komoly dolgok ezek, és mindenki számon lesz kérve, főleg a tanítók. Azt mondja a Szentírás, ne törekedjen mindenki a tanításra, mert a dupla gázsit is kérhet, de a büntetés is majd dupla lesz. Hát embereknek a lelkét hova vezeted? A pokolba? Minden szabad. Hát az a lelki, ezt már a múlt tanításnál vettük, a lelki a testi. Aki be tud sértődni hamar, tud haragudni, és így tovább, és így teste foglalatoskodik. Az nem született újjá Szent Szellem által. Szóval, Szent Hármasság van. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Azt mondja János Evangélium első fejezet 32-es, 33-as igeversé, Jézus a lászát a Szent Szellem, János ezt látta. A János, a keresztelő János Szent Szellemmel volt betöltekezve, már az anyja méhében betöltekezett, írja a Szentírás, és senki nem látott semmit, se ő előre tudta Jézus ki, meg látta a Szent Szellemet, pedig a Szent Szellemet látni, ahol szellemi látásra van szükség. Újjászületésre. János az volt. Látta a Szent Szellemet galamb formájában látszát Jézus Krisztusra, ahol bemerítkezett. De Jézusnak nem volt bűne, nem azért merítkedett be, hanem meg volt írva, és ezt be kellett teljesíteni. És Jézus olyan alázatta volt. De a keresztényeknek 80%-a lázadásba él. Elmondod az igaz tanítást, ő ezt félredobja. Neki csak a méz kell. Szeret az Úr, szeret az Úr. Na majd ha pokolba ébred föl, akkor eszébe fog jutni ez a tanítás. Mert halálunk után Lukás 16 van pokol, igaz? A gazdag is oda került. Azt a csirdogát szeretett volna visszajönni, az Úr nem engedte vissza. A szegény meg, aki az Úrnál volt, az a Ábrahám keblébe, a várakozó helyre ott várt a paradicsomba, majd az utolsó ítéletet, mert utolsó ítélet lesz. János 7.37 azt írja, Jézuson keresztül jött a élő víznek folyama a Szent Szellem. Ez Jézuson keresztül az Ótestamentumban még nem volt kiárasztva a Szent Szellem. A Szent Szellem, mikor maga Isten szólt egy-két tanítóhoz, vezetőhöz, prófétához, beszélgetett vele. De akkor mindenki nem vehette. Most meg mindenki veheti, azt nem kell neki. Mert ott benne az ördög elfoglalta a szívét. Sok vezetőnek, aki eladta a mammonnak magát, 80%-ával ez történt, és azt mondja a Szentírás, két urat nem lehet szolgálni a mammont, meg Istent, ahogy képzeled azt, hogy te tömöd a zsebedet, meg még Istent is akarod. Ha te nem Istent szolgálod, hanem a mammont szolgálod, becsapott állapotban vannak azok a vezetők, akik nyerészkedésnek veszik az Isten királyságát, le van írva. Ezek a béres pásztorok, béres pásztor, ebből sok van.
Írja a Szentírás. Béres. Béré csinálja. Halleluja. Azt mondja Máté 3.11. Szent Szellem keresztelkedés, tűzzel keresztelkedés. Nem vízzel. Tűzzel, halleluja, dicsőség az Úrnak, mikor a Szent Szellem megérinti a szívedet, és pereg a te szíved Istené, és azért, hogy az igazságot hirdessed, evangélista vagy, akkor kimész mindenkinek, Jézusról beszélsz, Szent Szellemről újjá kell születni, halleluja, dicsőség az Úrnak. Ez a Szent Szellem, nem ez. És akkor mond valamit a pásztor Boring, az neki nem baj, nem úgy van. Igen. Ez a langyosság, ezt ne keverjétek össze az alázatossággal. A langyosságot, kiköpöm a számba. Ne, ezt mondja Isten. A langyosak így járnak. Nem kell nekik a langyos. Úrnak, nem kell. Le van írva, vigyázzatok, nagy veszélybe van az, aki le van maltatva. Nagy veszélybe van, nincs üdvössége. És ott nem is tanítanak ilyeneket. Hát a végülekedet fölállna. Ha van, akinek már az baja, hogy belemelem a hangomat. Na most képzeld-e? Akkor mennyire bánthatja őt az igazság? Mert ezeknek viszked a fülkán. Hamis tanítókot keresnek. És oda gyűl, a keselyül, ahol a dög van. Az ördög munkája halad. Az nagyon halad. Halleluja. Máté 10:20 leírja. Mert nem ti vagytok, akik szóltok, hanem a ti atyáitoknak szelleme az, aki szól ti bennetek. Én most nem én beszélek az én agyam véget. A Szent Szellem szól belőle. És az bizony fő tud háborodni, mint a Isten is fő tud háborodni, haragra tud gerjedni, Jézus is fölháborodott már, haragra gerjed, mikor Istenne való, szembe való dolgokat tesznek. Hogy ne háborodnák föl, mikor látom kereszténység 80% a pokol irányába tart az éles úton. Én is fel vagyok háborodva. Szeretet által, mert sajnálom azt a sok vak bálványt, meg vak vezetőket, ahogy Jézus Krisztus mondta a farizeusoknak, vak vezet világtalant, hova vezet az adó? Pokolba. Hát nem van írva. Hát az hiszetek, most jobb a helyzet. Semmit ő se jobb. Hát a Szentírás napjainkban érvényes. Meg 2000 év múlva is érvényes lesz, mert ebből egy jót el nem veszett, mondta Úr Jézus Krisztus, míg be nem teljesedik. És be fog teljesedni az Úr, oda fog csapni. De az fájni fog ám. Ne félj, majd látod, a béres pásztor ezerre fog elszaladni. Nem érdekli, hogy te veled mi lesz. Ezerre. Mert aki eladta a lelkét a mammonnak, pénzre csinálja, az béres pásztor. Nem az én a Szentírásban, nem az én okosságaim. Isten beszédjét szólom. Isten beszédjét szólom. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Figyeljetek! 1 Tesszalonika 5.20. Azt mondja János, 3. fejezet 1-7-ig a Nikodémosról annyit beszélünk már. Újjá kell születni, Nikodémos. Másképp nem látod meg a mennyek országát. Le van írva, mindenki nézzen utána, ezek mind olyan igék, hogy többször kell elolvasgatni. Oda megyek a 1 Tesszalonika 5.23-ra. Halleluja. Szóval egyértelműen tisztáztuk Atya, Fiú, Szent Szellem, Szent Hármasságban. Atya, Fiú, Szent Szellem. Atya, Fiú, Szent Szellem. Semmiféle Szent Lélek nincs a Szentírásban. Semmi. Csak ez a hamis, téves Károly Gáspár fordításban, csak itt Magyarországon. Akkor ezen ne gondolkozzatok el, világszerte mindenhol Szent Szellem van. Csak itt Magyarországon nem. És mi is Szent Hármasságban vagyunk benne, mindjárt szeretnék is odalapozni a 1 Tesszalonikához. Halleluja, dicsőség az Úrnak. 5. fejezet 23-as ige verséhez. Halleluja. Mert ő teszik mindjárt tanúbizonyságot nékünk arról, 5. fejezet, 23-as igeverse, hogy mi is hármasságban vagyunk. Mi is, figyeljetek, mit mond az ige? Maga pedig a békesség Istene szenteljen meg titeket mindenestől. A ti egész valótokat, szellemeteket, lelketeket, testeteket fethetetlenül őztessék meg Urunk Jézus Krisztus előretelére.
Hát ha nem vagy fedhetetlen, nem leszel makulátlan, nem születtél újjá Szent Szellem által, te nem fognod az elragadtatásban részt venni. Hát itt nagy a tét, testvérem az Úrban. Igen nagy a tét. Ha nem leszel elragadtatva, szennyes ruhába senki nem fog menni. Itt van a szellemed is fedhetetlen legyen. Mert a te saját szellemed az nem a Szent Szellem, hanem a Szent Szellemet engeded be a szívedbe, és azt tisztítja meg a szellemedet, azt teszi helyre a lelket, a lelki kívánság, bűnösség, stb. És a test meg elvégzi. És a Szent Szellemen keresztül a szellem le kell, hogy uralja, hiszen az ige mondja, a lélek megy a szellem ellen, szellem meg a lélek ellen. Mert a lélek ad a testet szolgálja, esünk, kiszunk, szeretkezünk, vécézünk, hát mind az állat is tudja ezt. Na, tenge, sok keresztény ezt csinálja. Tisztelet a kivételnek. Hát le van írva a Szentírásban, majd föl fogom olvasni ezt az igét, amit most nem megtettem. Zsidó levél 4. fejezet 12-es igevercse azt írja. Isten igéje élő és ható. Él és hat. Hát ha valakiről leperek, annak nem hatán, aki nem engedi a szívébe, csak ideje. Itt kimegy az ajtó, már is felejtette. Bogáncsok közé nevessétek a magot, mert együtt növekedvén a bogáncs elnyomja. Ki a bogáncs? Elvilág dolgai. Tévé, internetek, stb. Autókot cserégetni. Hú, nagyvilági dolgok. Ez a bogáncs. Megöl a bogáncs. Elhat a lélek, megfigyeld. Oda a lélekbe is behat, aki beengedte a szívébe, nem hogy de. Mert aki ide engedte, az semmi se hat el neki, semmi. Ugyanolyan marad, mint volt 10 évvel ezelőtt. És sok ilyen keresztényt látok, 30-40 éves keresztényt, olyan, mint előtte volt. Semmi nem változik az életében, mert az elméjében tudja csak befogadni az igét, de ez csak ideig, óráig. De attól nem születik újjá, te szívbe kell megkönnyítni a szívedet, és ha téged nem fed meg a Szent Szellem által az ige, bajba vagy. Mert egy igaz ige hirdetés alapján rá kell döbni, igen, itt még bajba vagyok. Mert a Szent Szellem kijelenti neked. És akkor megvallod, na ez a megtérés, megtérti attól a bűntől, ez a megtérés testére, nem az, hogy te jársz egy gyülekezetbe, azt tapsikózottam meg minden, azt ugyanúgy mész haza, hogy jöttél. Mert igaz tanítás nincsen azért. Mert maga a vezető is már az ördögnek a szakmunkása. Eladta a lelkét a mammonnak. Ha nem fog maga ellen beszélni, hát volt, aki megmondta a gyülekezet vezető. Ha szóra ezeket a igazságokat hirdetném nekik, a fégyülekezet elmenne. Elhát! Hát aki nincs megtérve, akinek nem kell az igazság. Az igazaknak a gyülekezetében nem állnak meg, a hamisak le van írva. Csak kéne hirdetni. Na de aki a pénzre ment rá, az öröm mindenkinek nem valamilyen bűnös, csak a kosár megtelje. És ezért nem meri az igazságot kihirdetni, mert már eladta a lelkét a mammonnak. Halleluja! Figyeljetek! Még itt tartunk Zsidó 4.12-nél. Elhat a léleknek, ha beengedted, elhat a szellemnek, ízeknek, velőknek megoszlásáig, mindenhol, még a csontodatodban is behatol, a Szent Szellemnek gyógyító kelete. És csak így tudsz meggyógyulni. Ha nem is vagy az Úrnál, hanem az ördögnél, de szeretné gyógyulni. Nyekeregjen valaki kettőt, te érette. Az közben a bűn ott behemzseg, aki a betegséget csinálta. Mit ír a Jakab levele? Rossz gondolatot dédelgetve, rossz gondolat testben megfogantatva, betegséget? Halált nemsz. Az ördögtől van. Nem Isten küldte rád a betegséget? Ilyen hazug tanításokat erre higgyetek már, hogy az Isten ezt küldte rám valami jót, akkor ebből kihozni. Nem, azt az ördög csinálta, jó, ha rádöbbensz a vezető vagy akkor is, és ki kell jönni abból a bűnből. És annak a szellemiségét tűzte ki mindig Jézus, meg apostolok, és gyógyultak az emberek. Így egy folyamat le van írva, és megítéli, ki ítéli meg az ige, ki az ige, Isten, tudjuk, megítéli a gondolatait és szándékait. Gondolatod is meg lesz ítélve.
És hogyha mocskos gondolataid vannak, vagy ezzel nem szereted, azt nem szereted, csak nem mondod ki, már bűnös vagy. Jézus ezért mondta a tanítványainak, ha már parázna szemmel nézel rá egy tölgyre, már bűnös vagy. Tessék, itt kezdődik a bűn. Nem kell a szomszédot leütni. Már gondolaton keresztül jön be az a szellemiség, aki aztán majd elvégzi a testeden a nem jót. Mert leírja János 10-10, miért jött ördög? Lopni, csalni, nyomorba dönteni, kinyírni. Nagyon sok keresztény már gazdag, az is, hogy akkor nagy áldásban van. Mert ezt tanítják a hídgyülekezetbe. Ez megy szembe a tanításokkal. Minél gazdagabb vagy, annál nagyobb áldásban vagy. Ez nem igaz. Ez egy hazug tanítás. Mert nagyon sokan mennek össze, válnak el, válnak szét, de tényleg gazdag. De nincs ott az áldás. János 14-16-20-ig írja, Jézus kéri az atyát, hogy a Szent Szellem bennünk lakozza. Látjátok, Jézusban milyen szeretet volt? Az életét adta értünk. És az atyát kéri, hogy mindenkiben a Szent Szellem lakozást legyen. Na de mivel az Isten nem erőszakol meg senkit se, Jézus is azt mondja, hogy ott zörgetek a szíved ajtaján, engedj be. Hát ha nem, akkor tovább megy. Nem erőszakol meg senkit se, ez így volna, akkor tényleg hátra kéne dőlni, majd a Szent Szellem megerőszakol, azt újra születek. Nem, ehhez én is kellek. Én is. Meg aki újra akar születni, az is. Halleluja. Abcsel együtt azt így a János vízzel keresztelt Jézus Szent Szellem tüzével. Tessék, micsoda különbség van? A megkeresztelkedés a Szent Szellem tüzével kezdődik. Hát a Szent Szellemet nem vette, merítheted őt a vízbe 128-szor is, akkor is ugyanolyan testi keretteid marad. És az is nagyon téves tanítás, amit a torben elfert össze az egész világot, ez a torben. Hogy a vízből tolvassák rá a fejére a bűnöket, azt ott üdögetik az ördögöt. Először magának kéne fölismerni annak a személynek, bűnmegvallást tenni, és nem 8-an pakolják rá a kezüket arra az emberre, meg 7-en a képen görbeveszik, és a fejére olvassák az összes démont, hanem amit ő megvall, azt ki lehet űzni, és csak olyan űzheti ki, aki a szellemvilágban is hiteles. Nem petrengés, meg gyavargás, meg egymás fejére esés van, ez mind a kundalini szellem teszi az ördög. Miközben azt írja az ige, hogy ékes rendbe menjen minden. Na, ékes rendbe. Istennél rend van. Hát, hogy elképzelje valaki, hogy ott káosz van. A kundalininél káosz van, igen. De Istennél ékes rend van. Amen. Amen, halleluja. Abcsel 1.8 ezt írja. Jézus azt mondja, hogy vesszük majd a Szent Szellem elejét. Na, mikor a Szent Szelleme betöltekezett, erő is jön. Dinamika van. Dinamit, azaz. Ez a Szent Szellem. Ha ezt látod, az nem a lázatosság, az langyosság. Ez semmit se akar. Semmit, én csak az Úrral akarok együtt lenni. Hát a Szent Szellem az életedben van, akkor figyelj, te pezsegsz, és azt akarod, hogy mindenki megtérésre jusson. Te elmondod az evangéliumot, neki nem kell áldja meg az Úr. Többi az Úr. Azt mondja, abcsak 2-4, betelhetünk Szent Szellemmel, és más nyelveken szólhatunk. Ez az egyik jele. Akkor betelsz, akkor tiszta a szíved, én a magam esetét elmondhatom, hogy már 2 éves keresztény voltam, sok ember megtért körülöttem, tényleg ott volt a Szent Szellem, de még voltak bűnök is. És nem tudtam nyelveken beszélni, nem tört át a nyelvem. És akkor egyszer megkaptam az Úrt, hogy menjek el egy összejövetelre. Mondom, Uram, én már voltam ott azonnal. De menjek. Jó, megyek, Uram. És ugye hát azok a bűnök, amik lekötözte az ördög a nyelvedet, és nem tudsz nyelveken beszélni, akkor oda elmentem, és ott megerett a nyelvem. És az ott a Szent Szellemmel beszélek. Nyelveken. Halleluja, dicsőség az Úrnak. De vigyázzatok avval, mert mindenki
vannak olyan sokan beszélnek nyelveken, de az ördög beszél az ő nyelvével. Mert a szíve nincsen Istenné, hanem nagyvilág életetén, de ő is beszél, csak hogy az ördög beszél az ő nyelvével. Ezért mondja a Szentírás, hogyha nincs köztetek magyarázó, nyelveken van a magyarázó, akkor ne beszéljetek nyelveken. Mert bejön egy avatatlan, és azt hiszi, hogy örjöngötök. Kérdele mindenki, sikerül a marasi, kérdele a lóban, a szendon, a kereben, a lóban, és akkor ő mondja mindenki a maga nyelvét. Ezt tapasztalhatta a híd gyülekezetben, vagy más gyülekezetekben is, hogy fél órán keresztül mindenki tolja a magáit. És se magyarázó nincsen ottan, aki elmagyarázna, hogy mit beszél, mert nekünk van a ismeretségi körben, aki a nyelveken való magyarázásnak az ajándékát megkapta, és ő nem egy személyre rászokott be a szállat, mert zsidó a gyülekezetet. Volt, mikor a zsidókat szívta. És nem tudja ugye, hogy ki mit beszél. Elég kell a magyarázó. Na most figyeljetek ide, egyszer le van írva a Szentírásban, hogy ne beszéljetek. Ha nincs magyarázó, akkor még engedje a pásztor, hogy beszéljen. Ha megy szembe az írásokkal. Miért engedik? Nem is értem, miért engedik? Egyszerűen van írva, hogy ne. Ő fölül íbelli Istennek a beszédjét, de igen. Na, lázadás. Az a vezető is lázad az Isten igéje ellen. Ez az igazság, testvéreim az Úrban. Ez a nagy igazság, a szent igazság, ami le van írva. Mert én ehhez hozzátenni nem merek, de elvenni se. Halleluja, dicsőség az Úrnak, testvéreim. Abcsel 2.17 ezt írja, az utolsó napokban kitöltetik mindenkin a Szent Szellem, és prófétálnak a ti fiaitek, véneitek álmokat látnak. Szóval az utolsó időben a Szent Szellem, ahogy Úr Jézus Krisztus fölment, a Szent Szellem ki lett árasztva. Itt van, mindenkinek ott van. Veheti ebbe az órába, ebbe a percbe, vagy egy óra múlva, vagy bármikor imádkozik, szívét megnyitja, azt a sok mocskos bűnt kidobja az életéből, és jön helyett a Szent Szellem. Ha nem erre vannak a vezetők, hogy imádkozik, például a Mózesnak mondta az Úr, tedd rá a kezedet a Józsuéra, hát megöltet, és az összes áldás, ami Mózesben volt, meg ajándék, a Józsuéra belement. Szent Szellem által. Kézrátéten keresztül. De azt mondja a Szentírás, vigyázz a kézrátétet, ne kapkodd el, mert nagyon sok vezető az ördöggel van betöltekezve, az ne adja át a farizeusi szellemiséget. És ezért mondja a Szentírás, azt is meg kell vizsgálni, kinek engeded, hogy a kezét rád tegye. Bizony. Abcsel 6-8 írja, István betelt Szent Szellemmel és hittel nagy csodákat tett. A jeleket, csodákat, gyógyulások, ördögűzés, nem a kundaliniről beszélünk, ami káosz, azt tudja a Szent Szellem elvégezni. Szent Szellem által. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Azt mondja Abcsel 10:44-45, még a pogányokra is kitöltetett a Szent Szellem, és nyelveken szóltak. A pogányok is. Isten nem személy válogató, azt mondja az igében, nincsen se görög, se zsidó. Mindenki egy, aki befogadta az Urat. Mindenki egy. Attól függetlenül kiválasztott népe az Úrnak, de a pogányok is üdvösséget nyerhettek. Dicsőség Istennek. Halleluja. Máté 28:19, ugye, akiben nincs Szent Szellem, Római Levél 8. fejezet 4:16 írja. Akiben nincs Szent Szellem, érzékiek lettek, istentelenek. Figyeled? Akiben nincs benne a Szent Szellem, az istentelen. Mennyire jó ez az ige? Hát mivel Isten a Szent Szellem, nincs benne istentelen. Istentelen. Nincs ilyen kettős út, de jó van majd. Te mész a hegynek a másik felén, én nem ez oldalt megyek, majd fönt találkozunk. Nem, te ott lent ébredsz majd föl, én meg ott fönt, ha szűk, keskeny úton megyek továbbra is. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Istentelen kívánságai szerint járnak. Na ezek a testi keresztények. A maguk kívánságai szerint járnak. Ezek azok, kik külön szakadnak, érzékiek. Kikben nincsen a Szent Szellem. Ez a Jódás 18:19-re írja.
A római levél 8.4.16 írja, akiben nincs Szent Szellem, érzékiek lettek, istentelenek, akiben nincs Krisztus szelleme, az nem az övé. Akik pedig te szerint élnek, nem lehetnek kedvesek Isten előtt. Amen. Amen. Aki te szerint él, testi keresztény, hát kedves az Úr előtt, mert ő se kerül. Mert nincs ott a Szent Szellem az életében. Figyeljetek, halleluja. Zsidó levél, 6. fejezet, 5-6-os igevers írja. Megézlelték az Istennek jó beszédét, s jövendő világnak erőit, és elestek. Mint akik önmaguknak feszítették meg Isten ama fiát, meggyalázták őt. Egyszer befogadta az Urat, van ilyen is tényleg, hogy Szent Szellem látszódik az életébe, valóban a szívébe ment be, ez tart neki fél évig, egy évig, jönnek a kísértések, vagy két évig, ki nem ennyi, és akkor utána ugyanúgy visszamegy a régi útra. Megfeszíti Jézust. Ez a zsidó levél írja le. Az megfeszíti Jézust. Van halálos bűn is. Halálos. Máté evangélium a 12. fejezet 31-32-es igeverse ezt írja, minden bűn és káromlás megbocsátatik az embernek. Minden. Ha fölismerted, bűnbánatra jutsz, megbocsát az Úr. De a Szent Szellem káromlása nem bocsátatik meg az embereknek. A Szent Szellemet, aki a káromoltassa, ki káromoltassa. Ezek a kundalinisok az ördög munkáját a Szent Szellemnek tulajdonítsák. Jól lennénk, ha az volna a Szent Szellem. Üvöltözni, meg egymás hegyére hátára esni, meg kukorékolni. Még aki az ember fia ellen szól, annak is megbocsátatik. Még aki a Jézus szidja, meg annak is megbocsátatunk. Nézzék, milyen szeretet teljes a mennyei atyánk. De aki a Szent Szellem ellen szól, annak sem ezen, sem a más világon meg nem bocsáttatik. Amen. A Márk evangélium most leírja 3.28-ban, de aki a Szent Szellem ellen szól káromlás, nem nyer bocsánatot soha, hanem örök kározatra méltó. Nagyon veszélyes a Szent Szellem ellen szólni. 1 János 5.16. Isten életet ad annak, aki nem halálos bűnnel vétkezik. Amen. Amen. Halleluja, dicsőség az Úr. Mert ez a halálos bűn, ki a Szent Szellem ellen szól, káromoltassa a Szent Szellemet, ez halálos bűn. És ne pokozzák. Szent lelkeznek. Ami nincs is. A lélek az a bűnös. Szentségre kell jutni Szent Szellem által. És Szent Szellem van, nincs Szent Lélek, nincs ilyen a Bibliában. Ahol Szent van írva, Szent Lélek, az mindjárt Szent Szellemet mondjon minden vezető, tanító és bárány. Olyan Bibliája van. Ahol Szentnek van írva a Lélek, az nem Lélek, hanem Szellem, ott mindjárt tudod, a Szent Szellemről van szó. Az az Istennek a jelenléte, az költödik a mi szívünkbe, azt tisztítja meg a mi edényeinket, ha hagyjuk magunkat. Szent Szellem témája minden gyülekezetben előkerül évente legalább egyszer pünköskor. Akkor tudnak még a Vatikán ügynökei is erről tanítani. Pünkös napján. Mint ha csak akkor volna a Szent Szellem. Hát mindenkinek ki van már választva. Ez a tanítás azonban nem csak egy pünkösdi prédikáció. Sokkal több, másabb, ki a Szent Szellemet helyesen, és nem mi Szent Szellem, ő egy élő valóság személy, a Szent Szellem. Egész életünk legfőbb erőporrása. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Drága testvéreim az Úrban. Zsidó 4.12 az egyik fordítás így írja a Károli. Azt mondja, Istennek beszéde élő, ható, élesebb minden kéterű fegyvernél elhat a szívnek és szellemnek, ízeknek és velőknek megoszlásáig, megítélje a gondolatokat és a szívnek indulatait. Fontos magyar vonatkozás, itt szélfuvallat helyett szellem szót kell értelmezni mindig. Szellemet. A magyarok a szellem szót kísértett értelmezésképpen emlegetik, ezért sokan nem szívesen használják ezt a szót. Pedig
Isten Szent Szelleme nem lepedő, lebegő kísértet, hanem pozitív szellemi erő. A Szent Szellem. És erre van mindenkinek szüksége. Halleluja, dicsőség az Úrnak. A Szent Szellem személy. Értelme van neki. Vizsgálódni tud. Római Levél 8.27-et megnézzük, mit ír róla, jó? Római Levél 8. fejezet 27-es ige verseit. Felolvasom nektek Római Levél 8. fejezet 27, halleluja, dicsőség neki. Olvasom testvéreim az Úrban. Aki pedig szíveket vizsgálja, tudja, mi a szellem gondolata, mert Isten szerint esedezik a szentekért. Ez a Szent Szellem. Amit a zsidó 4.12-ben mondta, hogy a szíveket is megvizsgálja. Halleluja. Ez a Szent Szellem. Ez elhat ugye ízeknek, velőknek. Hát egyszer valaki befogadta a Szent Szellemet, az ördög kitakarodik az életedből, abban a pillanatban ízeknek, velőknek, még a vérképed is tökéletes lesz. És erre is tudott a bizonyságot, tudnak a többire is, de erre mondok egyet, ugye volt egy hölgy, már nálunk szabadító szolgálatot végzett, meggyógyult, stb. Aztán bekerült a kórházba, fölhívott a telefonon, sírt szinte, hogy rossz a vérképe. Valami 10 valamit találtak a vérbe. Mondom, nyugodj meg, most imádkozunk, megkötöttük azt a szellemiséget, aki okozta neked, és kiűzöm az életedből. Ezt meg is tettem telefonon keresztül. Mondom, lesz a vizsgálat, hívjál vissza, légy szíves. 2 nap múlva hívott, boldogság volt a szívében, vérkép tökéletes. Kiköllött tűzni, aki azt elkövette. És az a ördög. Azt fészkelődik a hívők meg az életében. Efézusi levél 4.30. Fölolvassuk, jó testvéreim az Úrban. Efézus 4. fejezet 30-as ige verse ezt írja, és meg ne szomorítsátok az Isten Szent Szellemét. Hát ez személy. A Szent Szellem szomorkodik, mikor látja, hogy testi keresztény vagy, halmozod a bűnököt és így tovább. És föl se ismered, lepereg rólad az igaz ige. Az is lázadás. Nem kell neki az igazság. Isten a tévék és szellemiségét küld ezekre, az ön megítélés, hogy csapások lesznek majd. Akivel meglettetek pecsételve a megváltás napjára, a Szent Szellem pecsétel meg téged a szellem világba, és akkor jön az ördög rád, néz Isten embere, és tovább külön menjen. Akkor mi van ez a sok bű, sok fertő, meg stb. A sok-sok keresztényben? Mert nincsen megpecsételve Szent Szellem által. Ezért nem más. Én egyenre a farizeusi tanításaiddal, hogy a Péter a pár is töves koszorút kapott, az az ördög angyala volt. Isten nem vette azt el tőle, hogy ne legyen nagyképű. Te ne keressél magadnak, mindenki magának talál egy igét. Előhozza a Jobot. Hát a Jobot is engedte az Úr, ha ne legyél már ilyen tudatlan, Ó Testamentum volt, akkor engedte az ördögöt. Most meg elvitte Isten a te bűneidet, csak meg kéne vallani. Hát most már nincs ilyen, hogy Isten küld rá, ne taníts ilyen szerencsétlen dolgokat az embereknek. Hogy Isten akarata ez, hogy én beteg legyek, és akkor elfogadja az ördögnek az akaratát. Nem! Hanem most már abban meglettél váltva, ha te befogadtad az Urat, de ha bűn nyitsz ki, abban a pillanatban az ördög benn van az életedben, és elvégzi a munkát. És a lelken keresztül megy be, a lelki sérelmek, síralmak, fájdalmak, és így tovább. És a bűn is azon keresztül jön be. Hogy az ajtót kinyitom, bejött a légy, látom, itt körözik. Hát de ne szígyam őt énekedtem be, ugye? Én nyitottam ki az ajtót, én. Na hát akkor a te életedbe fölütte a fejét valami betegség, akkor tudd, hogy az ördögöt beengedted, és az ajtót te nyitottad ki, és nem Isten küldte rád, aki elküldi a Szent Piát azért, hogy te üdvösséget gyerhessél, onnét vesz ilyen butaságot, hogy Isten küldi rád a betegséget. Akkor le van írva, az átoknál van felsorolva a betegség, az átoknál. Az nem áldás. És Isten nem akar, igaz, hogy az igében az ott van, Isten minden rosszat jóra fordít. Ha fölismered, bűnbánatra jutsz, akkor Isten azt jóra fordítja. Halleluja, dicsőség, ennyire szeret bennünket. De badarságot ne tanítsatok, megkérlek benneteket, tudatlan farizeusi testi tanítók. Az embereket a széles úton viszitek.
azt mondta az ige is maga Jézus. Az nem baj, hogy ti nem mentek a mennyek országába, de bezárjátok az ajtót a bárányok előtt is. S ezzel a tudatlan buta tanításokkal bezárjátok a menny felé vezető utat. És a keresztények is, a maga a bárányok is, akkor tudatlanságban maradnak. Nincs üdvösségük. Ilyen tanítás persze, hogy nem mondanak. A fél gyülekezet fölállnak. Abcsel 13.2. Oda megyek, testvérem, felolvasom nektek, hogy ki ez a Szent Szellem. 13. fejezet, 2. ige verse, ezt mondja nekünk. Olvasom. Mikor azért adok szolgálának, az Úrnak és Böjtölének mondá a Szent Szellem. Válasszátok el nékem Barnabás Saulust a munkára, amelyre én őket elhívtam. A Szent Szellem választ ki téged a munkára. A Szent Szellem adta Isten az ajándékot Szent Szellemen keresztül, és a Szent Szellem állít oda téged, ha evangélista vagy, vagy tanítói ajándékot kaptál, akkor Isten majd téged megtisztít, és akkor állít ide tégedet, hogy az igaz Szent Szellem által való tanítást tanítsd. Az embereknek az épülésére. Ez a kemény kenyér. Ki a kemény kenyér? Úr Jézus Krisztus a szellemi kenyér. Az Istennek a tanításai. Halleluja, dicsőség az Úrnak. 1.16. Szent Szellemről van szó egyfolytában, ugye. Ez a mai tanítás erről szól, és ezt mondja 1.16. Atyám, fiak, szükség volt betenni annak az írásnak, melyet megjövendőlt a Szent Szellem Dávid szája által. Júdáson, aki vezetőjük lett, azoknak, akik elfogták Jézust. Az áruló Júdásról van szó, de Dávid által, ez már Dávid szája által a Szent Szellemt jelentette. Szóval az igaz proféta a Szent Szellem által szó. Az igaz tanító Szent Szellem által tanít, de az mélységi tanítás. És kit én szeretek, azt megdorgálom, írja a Szentírás. Hát meg kell dorgálni. Hát a neveletlen fiú gyermeket te is megdorgálod, nem? Mert ha nem dorgálod, meg korcs marad. Írja a Szentírás. Magyarul neveletlen. Halleluja! János evangéliuma 14.26. Oda megyünk. János evangéliuma 14. fejezet 26-os igeversét szeretném felolvasni nektek. Halleluja! Dicsőség az Úrnak. 14.26. Ami ezt mondja. Ama vigasztaló pedig a Szent Szellem, akit én a nevemben küld az Atya. Ő mindenre megtanít majd titeket, eszetekbe juttatja mindazokat, amiket mondottam néktek. Halleluja, dicsőség az Úrnak! A Szent Szellem tanít meg téged az igaz evangéliumra, és majd mikor már megtanított a Szent Szellem, mikor mész is, ő eszetbe juttatja az igéket, és azon keresztül szólod kifelé. És ez nem úgy van, mint ahogy egy kegyelmes tanító tanította, nem kell a Szentírás tanulmányozni, majd eszedbe juttatja a Szent Szellem. Mit juttat eszébe, amit meg se tanult? Hát az nem tudja az eszébe juttatni a Szent Szellem, csak azt, ami már bement az életébe. A szent és igaz evangéliumot. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Jelenések könyve 2.7. Halleluja. Oda megyek testvérem az Úrban, 2. fejezet 7. ige verse, ami ezt mondja. Atyám, fiai, nem új parancsolatot írok néktek, hanem régi parancsolatot, amely előttetek volt a kezdettől fogva. A régi parancsolat az ige, amelyet hallottatok kezdettől fogva. Hát ez mindig is ez volt. Mióta világ, világ, mindig is ez volt. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Római levél 8.26. Római levél 8.26. Dicsőség az Úrnak. Fölolvasom. Római levél 8. fejezet 26-os igeverse. Hasonlatos képen a szellem is segítségünkre van a mi erőtlenségünkben, mert azt, amit kérnünk kell, amit kellene, nem tudjuk, de maga a szellem
esedezik méretünk kimondhatatlan fohászokkal. Mint a Úr Jézus Krisztus a mi közben járó, tudjuk a Szentírásban. Ha még ha nem is jó, imádkozunk, ő ott helyre teszi Úr Jézus Krisztus. Dicsőség az Atyának. Halleluja, dicsőség neked, Uram. Habcsel 9.31. Halleluja, dicsőség neked, Uram. Apostolok könyve 9. fejezet 31-es ige versét olvasom fel, ami ezt mondja. A gyülekezetnek egész Júdeában, Galileában, Szamáriában békességük vala, épülvén és járván az Úrnak félelmében, és a Szent Szellem vigasztalásában sokasodnak vala. Amen. Hát ki a vigasztaló? A Szent Szellem. Ha valamit kész, a Szent Szellem tudja neked teljesíteni nyilván nem padarságokat, ami az Úrnak az akaratával benne van. És megkapod. Halleluja, dicsőség neked. Dicsőség az Úrnak, aztán utána Úrja, dicsőség, még a tanúság. Halleluja, dicsőség az Úrnak. János Evangélium a 16. fejezet, 7-es ige verse 11-től ér, a világban bűn, igazság, ítélet tekintetében meggyőzés. Meg fog győzni tégedet a Szent Szellem, hogy jó útra terelje tégedet. És ezért Szent Szellem nélkül élni nem lehet. De ha nincs ott a Szent Szellem, akkor csak is a nagyvilág életet éli, annak ellenére, hogy jár gyülekezet. János Evangélium 16-13. Felolvasom. 16. fejezet 13-as ige versét. Ami ezt mondja János Evangéliuma. Halleluja, 16. fejezet. 16. fejezet. 13-as ige vers. Olvasom. De mikor eljön ő az igazságnak szelleme, elvezet majd titeket minden igazságra. Mert nem magától szól, hanem azokat szólja, amiket hall, és bekövetkezendőket megjeleníti néktek. Amen. A Szent Szellem igazságot szól, Szent Szellem a szűk, keskeny útra terel tégedet, ha tudsz rá hallgatni, és nem a te testi kívánságaidra, a lelki kívánságokra. Szent Szellem az, aki ezeket mind elvégzi. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Azt mondja, a Szent Szellem az Ószövetségben, mivel Jézus még nem született meg a földre, ugye, akkor a Szent Szellem nem töltetett ki az Ószövetségben mindenkire. Bizony alkalmakor, bizonyos helyeken, bizonyos feladatokra, bizonyos személyek kapták meg a Szent Szellemet akkor. Például ugye tudjuk a királyok, például 1 Sámuel 16, oda megyünk 1 Sámuel 16-19-re, 1 Sámuel 16-19-re. Szeretném felolvasni nektek 1 Sámuel 16-19. 16-19. Ezt írja. 1 Sámuel 16-19. Követeket küldde azért Saul Isaihoz, és mondta, küldd hozzám a fiadat Dávidot, és a juhok mellett van. Ez mind a Szent Szellem által volt. A 14-es igevers is ezt írja. Az Úrnak szelleme eltávolodik Saultól, és a gonosz szellem kezdje gyötörni őt, amely az Úrtól küldetett. Szóval amikor kifordulsz az Isten királyságából, visszamész a széles útra, akkor a Szent Szellem otthagy tégedet, és a gonosz szellem gyötörni. Nagyon sokan vannak így, ezek a magánzó farkasok. Aki nem is akarnak gyülekezethez tartozni. Márpedig szükséges gyülekezethez tartozni. Ugye 2 Mózes 28.41 ott a papok kapták meg a Szent Szellemnek a indítatására, hogy mit mondjanak a hívőknek. A profétáknál 1 Sámuel 10.10-nél oldalakonunk felolvasom, ami ezt mondja. És mikor elmennének Ama hegyre, íme a profétáknak serege vele szembe jöve, és Istennek szelleme őre ászála, és profétála közöttük. Szóval igaz proféták, ugye, természetesen az Istennek a
szavait profétáltak. Nem, mint most ez a sok hamis proféta, erről már volt tanítás, hogy sajnos az utolsó időkben sok hamis proféta lesz, és ez meg is történt, ez a sok hamis proféta. Joel 12.28, ezt írja. 2.28, bocsánat, 2. második fejezet 28-as igeverse. Kiöntöm az én szellememet minden testre. Már ő megprofétálta, hogy a Szent Szellem ki lesz öntve minden testre. Új testamentum, bár kivétel nélkül mindenki veheti a Szent Szellemet. Betöltekedés Jézus megváltása miatt kegyelemből van. 1 Péter 2.9, ezt írja, király, papság, szent nemzetség vagytok. Most már nekem kell olyan szintre emelkednem, hogy kaphasson a Szent Szellemet. Akkor valaki a befogadó imádságot elmondja, ettől még hemzseg az ördög benne, mert semmi nem változik, de mikor igaz tanításokat hallgat, a Szent Szellem már kijelenti neki, aki tudja a szíve ajtaját nyitni, hogy ezek még bűnök, meg stb., akkor azt nem takargatja, megvallja, és onnéttól kezdve királyi papsághoz tartozik, mikor újjászületett. Hát ez az újjászületés. Újjászületés a János evangéliumában le van írva, ugye maga megint csak a Nikodémus, újjá köszönhetne, de mennyországát meglátja. Efézus levél 1.13-ra oda megyünk, Efézus levél 1.13, halleluja. Halleluja, halleluja, Efézus 1.13. Olvasom. Akiben ti is, minek utána hallottátok az igazságnak igéjét, üdvösségetek evangéliumát, amelyben hittetek is, megpecsételtettek az ígéretnek ama Szent Szellemére. Amiben hittetek is. Hát ha hisztek is benne, akkor a Szent Szellem kijelenti, mitől megszabadulni, hogy újjászületés legyen. És akkor meg lesz a szellemvilágban pecsételve. Isten embere vagy. És ugye tudjuk, Apcsel 2.4, az ő lépésről lépésre növeli bennünk a kenet mennyiségét. Apcsel 4.8, oda megyünk. Ugye apostolok voltak azok, akik először vették a Szent Szellemet. Apcsel 4. fejezet 8-as ige verse, ezt írja nekünk. Halleluja. 4.8. Akkor Péter Szent Szellemmel megtelve mondta nekik, népnek fejedelmei, Izrael vénei. Szóval Péter, mikor elkezdte az Úrnak a munkáját, Szent Szellemmel betöltekedett ő is. Nem állt oda csak úgy testből, odaállt egy jó pár szó testből, megint szégyenült, kakas, mire kukorékót ugye elszaladt, megtagadta, stb. Mert nem volt benne a Szent Szellem. Mert a Szent Szellem bátorság szelleme is, erőnek szelleme is, a szeretetnek is a szelleme. Minden a Szent Szellem nélkül csak testi keresztény lehet, ott meg nincs üdvösség. Nézzük meg Efézus 5.18-at. Odalapodok, Efézus, si levél 5.18, 5. fejezet 18-as ige versét szeretném felolvasni, ami ezt mondja. És meg ne részegedjetek bortól, miben kicsapongás van, hanem teljesedjetek be Szent Szellemmel. Amen, halleluja, dicsőség az Úrnak, úgyhogy Szent Szellemmel kell beteljesedni. Jelenések könyve 1.4, ezt írja, oda megyünk a Jelenések könyvére. Halleluja. Első fejezet 4-es ige verse. Mondja nekünk, János hét gyülekezetnek, amely Ázsiában van, kegyelem néktek és békesség attól, ki van, aki volt, és aki eljövendő. És a hét szellemtől, amely ő királyi széke előtt van. Ez Istennek a hét szelleme. És a Jelenések 5-6 is ír, amit felolvasok, 5. fejezet 6-os ige verse. És látják a királyi szék 4 élőlény között, és a vének között egy bárányt állani, mint egy megölettetett 7 szarva, 7 szeme volt, amely az Istennek 7 szelleme, amely elküldetett az egész földre. Na aztán ez a 7 szem mindent lát, mindent tud. Halleluja, dicsőség az Úrnak, hogy a Zsidó 4.12 mondja, hogy a szellem léleknek, ízeknek, velőknek eloszlásaig eljut. Ézsaiás 11.2 gyönyörűen leírja. Bölcsesség szelleme, értelem szelleme, hatalom, az erő szelleme, tanács szelleme, az Úr ismerete, az Úr félelme, a vigasztaló igazság szelleme.
ebbe a Szent Szellembe mindenek benne vannak. És ezért kell hívni az Urat, Szent Szellem által, mikor nincs rendben a helyzet körülöttünk, vagy nem úgy mennek a dolgok, ahogy kellenének, és így tovább. És a bölcsesség szellemeitől kezdve, és az Ótestamentumban megkapták már régen Áron ruhájának elkészítése, szabás, varrás. 2 Mózes 28.3 ír róla, nem a tudokodat. Leírja azt, hogy hogy körött a gombot fölvarni, hogy körött megszabni a ruhát. Isten Szent Szelleme tanította meg az ő népét. Egyértelműen le van írva. Basi ellen, ahol Iáb, keneten, műszaki dolgok a Szent Csátorhoz. Hogy kellett csátrat felépíteni? Profi szinten építették föl. Miért? Mert a Szent Szellem mondta nekik, mit, hogyan csináljon. Asszonyok fonják a kecske szőrt szőnyegre. Na honnét tudták akkor? 2 Mózes 36-26 leírja, hogy a Szent Szellem mondta meg, hogy kell nekik megcsinálni. Innét jön a tudás. Azt mondja, a Jakab levele leírja, minden jó tudás föntről jött. Nem lehet kérdezni már valaki, hogy olyan maga bölcs kitalált valamit. Semmit sem. Istentől jött minden jó tudás. Hát itt van. 4 Mózes 11. fejezet 17-25-ig leírja, 70 vész szervezési jogi tanácsadását kapta meg. Megkapták. Szent Szellemtől hogyan kell csinálni. Azt mondja 5 Mózes 34.9-ben, figyelj, Józsué megkapta a kellő bölcsességet a politikai, hadászati, szervezési feladatokra. Igaz? Be is vette a Kánaán földjét. De miért vette be? Mert a Szent Szellemre hallgatott. Na. 2 Sámuel 23.2. A háborús konfliktusok megoldása. Hogy kell megoldani? Isten mindent meg tud oldani. Csak rá kell hallgatni. Mert nem haragra teremtett minket Isten, igaz? Így jön, új testament. Konfliktus helyzetet is megoldja. Jó, ha ő nem akarja, elmondta az igazságot, áldja meg az Úrötet. És kész. Bírák könyve 6.34. Gedeon bölcsessége az Úrtól. Hát képzeljétek azt el, mikor a Szent Szellem rászállt és szól a Gedeonnak, hogy élj az összes bálvány törd össze kalapáccsal. Hát gondolod, hogy milyen bátorság kellett hozzá neki. Mondjuk próbálat ett az Urat. Uram, kiteszem a keszkenőt, ha a víz párás lesz a föld, a keszkenő szárad, akkor ez tőled van. És utána fordítva is megcsinálta. És az Úr megmutatta neki. És megcselekedte Gedeon. Egyedül képzeld el. De ehhez kellett bátorság szellemiség is. Bírák könyve 13-as fejezet 24-25-ös Sámson bölcsessége az Úrtól. Sámson. Nem magától kapta bölcsességet. Ezrás könyve 7. fejezet 25. Az ország helyreállítása. Hogyan kell egy országot helyreállítani? Ha nehogy azt higgyed a mostani vezetők tudják, mely helyre van állítva ország, hol van helyre? A káosz van benne a parlamentokban is, stb. Az EU-ban is, mindenhol a káosz van. Miért? Mert nincs ott velük Isten. Ezért van káosz. Ahol nincs Isten, ott káosz van. Mind a kundalini szellemiség, ez nem Szent Szellem, hanem a káosz szelleme, az ördög. Azt mondja a Dániel könyve 1-4-19-ig írja, ifjak kapták egy ország irányítását. Zsoltár 32-8, bölcsesség szemeivel tanácsolnak tégedet. Tehát az Ótestamentumban is mind vezetve voltak ezek a vezetők, Szent Szellem által voltak vezetve. Azt mondja Abcsel 8.26, utazási tanácsadása Fülönnek az Úr angyala segítségével. Ismerjük az igét mindjárt, hogy egyszerűen ott termett a kincstárnak mellett a Fülöp. Hirdette neki az evangéliumot, látta, hogy ő már, ugye gondol, de már szellemiekben ott tartatott, ha elment azért Jeruzsálembe, fölutazott egy kincstárnak, hogy az Isten igényét hallhassa. És azt mondta, akkor kiakadályozza meg, hogy a víz benne van, víz is, hiszek így benne, és bemerítette. És abban a pillanatban teleportálta az Úr a Fülöpöt, eltűnt. Hopp, testestő, mindenestő. Na a Szent Szellem ilyenre is képes. Itt vagyok, aztán egy fél óra múlva meg amott vagyok, ha az Úr akarja. Mint ahogy a Pál apostol is mondja, hogy följártam a paradicsomban, hogy testben, szellemben, nem tudom. El sem tudta dönteni, de Isten bővitte.
És ott kinyilatkoztatásomat adott neki, amiket még most el sem mondhatok nektek, mert nem bírnátok elhurcolni. Olyan komoly tudás adott neki az Úr. Segítség Péternek, Apcsel 10-19, oda megyek testvére. 10. fejezet, 19-es igeverse. Miket csinál ez a Szent Szellem? Hát ő tud téged a káoszból kihozni. 10. fejezet, 19-es igeverse és a 20-as leírja. Olvasom. És míg Péter a látás felől gondolkodik, mondanék ki a Szellem, íme három férfiú keres téged. Nos, a kelj föl, eredj alá, és minden kételkedés nélkül menj el ővelük, mert én küldöttem őket. Szóval amikor valaki jön érted, és Isten királyságát építeni, vagy imádkozni érte, meg minden, a Szent Szellem kijelent, hogy az Úr küldte. Vagy az ördög, mert ám az ördög is a finom. Halleluja! Apcsel 16-19, felolvasom. Jelek csodákkal van tele apostolok könyve, mert Szent Szellem által töltekeztek be, ugye? 16. fejezet 9-es igeverse, ezt írja, olvasom. És azon az éjszakán látás jelenik meg Pálnak. Egy macedón férfiú állt előtte, kérve őt, és ezt mondva. Jel által Macedóniába, és légy segítségül nékünk. Amen. Szent Szellem kijelentette neki, álmába küldte. Engem is az Úr nagyon sok hálót adott, utolsó időkről is. Meg a gyülekedeteknek a káoszáról is. Ha hiszem, hogy egyszer már erről is tanítok. Évekkel előtt már megkaptam. Álmokba, sok-sok álmot, halleluja. Apcsel 6.1.3 ezt írja. Visszamegyünk a 6. fejezetre. És 1-3-ig szeretném felolvasni nektek, ami ezt mondja. Azokban a napokban pedig, mikor a tanítványok sokasodának görög zsidók közt panaszkodást támad a héberek ellen, hogy ők közülük való özvegyasszonyok mellőztetnek mindennapi szolgálatba. Annak okáért a 12-1-ben gyűjtvén a tanítványok sokaságát mondtán, nem helyes, hogy mi Isten igényét elhagyjuk, és asztalok körül szolgálunk. Ez a férfiaknak szólt. Választhatok azért atyámfiai 7 férfiút körületek, akinek jó bizonyságuk van, kik Szent Szellemmel és bölcsességgel teljesek. Amen. A Szent Szellem szól neki, hogy legyenek Szent Szellemmel betöltekezve és bölcsességgel telve. Na, ott menjenek szolgálni. Nem a testiek. És tetszik ez a beszéd az egész sokaságnak, kiválaszták Istvánt, ki hittel, Szent Szellemmel teljes férfiú volt, Fülöp, Porkius, Nakinor, Timon, Deus, Parmenás, Nikolaus, aki Antókiából való prozelita volt. És ez tetszett neki. Szent Szellem által nagy jeleket, csodákat tett István, mindjárt ki is nyírták. Aki Szent Szelleme volt betöltekezve, nem kellett a népnek. Most se jobb a helyzet. Aki Szent Szellemmel az igaz evangéliumot tanítja, sokan fölháborodnak. Ahelyett rádöbbennének, hogy még nincsenek azon a szűk keskeny úton, hanem a széles utat járják. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Efézusi levél 1.17. Efézusi levél 1.17, oda megyünk. Elolvasom nektek az Efézusi levelet. Első fejezet, 11-es igeversét, halleluja. 1.17 és 18-as igeverse. Olvasom. Hogy mi Urunk Jézus Krisztusnak, Istene dicsőségnek, Atya, adjon néktek bölcsességnek és kijelentésnek szellemét az ő megismerésében. És világosítsa meg értelmetek szemeit, hogy tudhassátok, mi az ő elhívásának reménysége, mi az ő öröksége, dicsőségének gazdagsága a szentek között. Amen. Halleluja, dicsőség az Úrnak. 2 Timóteus 1.7-re olvasok. 2 Timóteus 1.7, halleluja. Szeretnék felolvasni nektek 2 Timóteusnak a levelét. Ami ezt mondja, hogy első fejezet 7-es igeverse. Mert nem a félelem szellemét adta nekünk Isten, hanem az erőnek, szeretetnek, józanságnak szellemét.
Amen. Mi a bátorság szellemiségét kaptuk, nem a meghátrálást, nem a langyosság, nem a félelem, nem a tisztességrendűség, és így tovább. Ez mind az ördögtől van. Ez nyomja azokba a keresztényekbe bele, akik Szent Szellem által nincsenek újjászületve. Ha csak azokba bírja, te már betöltekeztél Szent Szellemmel, te veled már nem férkőzik be az ördög. Ha van egy pohár, egy edény, egy üveg, edény, a kólás edény, ezek mi vagyunk, ugye megtérünk tele a fekete lötye, bűnnel, mindennel, hát azt ki kell lüvíteni ahhoz, hogy tiszta forrásvizet tudja önteni bele, igaz? Ki kell? Mert ha együtt vegyül, akkor csak zavarodott lesz. És sok keresztény zavarodott, egyszer a szűk útra lépne, vissza az éles útra, a szűk útra, és azt se tudja, hogy már azon merre van. Olyan becsapottság szellemiségében van betöltekezve. Az Úrnak ismeretének szelleme van. Az Úr félelemnek szellemi. Az Úrnak a félelmét, hogy féld az Urat, ki Isten félővé jutott, az bölcs az. Így a példabeszédek könyvében. 2 Korintus 5.11-re oda megyek, halleluja, dicsőség az Úrnak. 2 Korintus 5.11-et szeretném felolvasni, ami ezt mondja nékünk. Ismervén tehát Úrnak félelmét. Ha Szent Szelleme betöltekez, akkor félsz az Úrtól. Jön egy rossz gondolat, ne adja Isten, még el is követted, utána de szégyelled magadat. Ez a jó útvonal. Ez a jó útvonal. Az Úrnak félelmét embereket térítünk, Isten előtt pedig nyilvánvalón vagyunk, remélem azonban, hogy ti lelkiismereteke előtt is nyilvánvalók vagyunk. Írja a Pál apostol a korintusi levélben. Az igazság szellemét adta nekünk az Úr János evangélium a 16. fejezet 13-as igeverse, ezt így. De mikor eljön a igazság szelleme, ez a Szent Szellem, a más igazság nincs a földön. Nincs két igazság, csak egy igazság van. Ez a szűk, keskeny út, Atya, Fiú, Szent Szellem, és Szent Szellemmel betöltekezni, Isten jelenléte van a te szívedbe csurdoltik. Ez az igazság szelleme. És akkor te az igazságot fújod. Mi az igazság? Maga az ige. Ki az ige? Maga Isten. Nem tetszel oda, nem vezel el. Szelleme elvezérel majd titeket minden igazságra. A Szent Szellem vezet el téged az Istenek az igazságára. Hogy az Isten igazságát, az Isten írásait Szent Szellem által föl tud fedni és tanítani. És aki tanítónak hívott el az Úr, az a Szent Szellem munkálkodik rajta, azt mondja az ige, akit én elhittem, azt meg is tisztítom. Ha tisztátalanul nem állhat oda egy tanító, már pedig sokan odának és testből tanítanak, érződik a izzadság szag, mert testből van, és az a tanítás nem olyan, nem Szent Szellem által való mélységből van. És akkor nagy alázat. Igen, testvérém, ezt írja a Szentírás. Lapozzunk a Zsoltár 39.47-ben. Olvassuk föl közösse, egy Szent Szellem nincsen. A Szent Szellem nem langyos. Szent Szellem nem lájtos. Erő, hatalom, bölcsesség, tudás, itt olvassuk. Ki a Szent Szellem? Halleluja. Mert nem ő magától szól, hanem azokat szólja, amiket hall, és a bekövetkezendőket megjeleníti néktek. Mi fog beteljesedni a nagyvilágba? Hogy fogják a csippeket detetetni. És így tovább. Ilyenség, ők halál, ez lesz. Jön. Már bejelentették, hogy az energiaforrásokat emelni fogják. A gáztól kezdve minden. Jön a nyomorúságos idő, amit a Szentírás leír. Az utolsó időben. De ezt a testi nem érti. Isten úgy szeret tégedet. Hát előtte fölvisz. Hát ezek mind testiek, aki ilyet tanít, meg aki el is hiszi. Miért? Mert az ige mást mond. És még lázadó is ráadásul, mert a Szentírással szembe megy. És a bárányokat a széles útra vezeti. Nem, Pál apostol azt mondta, mondd meg az igazságot, tóld a fejére neki, ha vére az ő fején van. Te meg azot megmentetted, ha elmondtad. Kötelességem elmondani. Nem fogok senki kedvéjé átformálni az evangéliumot. Senki kedvéjé sem. Én az Urat akarom szolgálni. Halleluja, dicsőség az Úr. Amen. Amen. Figyelj.
Mit kapsz a Szent Szellemtől? 2 Timóteus 1-7, igen. Erőszellemét, szeretet szellemét, józanság szellemiségét. Ezt kapod a Szent Szellemtől. Erő, szeretet, józanság. Ha nem az a szeretet, 8-7 erőkezet fogsz, állarcot veszel föl. Csak az igazságot megmondod neki, még találkozni se akar vele. Úgy elszalad, hogy viszi az ajtót, tokostul magával. Úgy besértődik. Sok ilyen keresztény van. Testvéreim, aki Szent Szellemmel betöltekedett 1 Korintus 2-3-ra, oda megyünk, elmondom, hogy az ott cselekszedik, és mivel töltekedett be, és mit ad neki Isten. 1 Korintusi levél, 2. fejezet, 10-es ige verstől 15-ig felolvasom. Nekünk azonban Isten kijelentette az ő szellem által, mert a szellem mindeneket vizsgál, még az Isten mélységeit is. Mit jelent az? Hogy még a Szentírást is megvizsgálod. Mélységibe, nem csak felületesen. És akkor az igazságot mondod neki, hogy ne kárhoztassál! Na ez a test. Ez a testi keresztény, ez a testi vezető. Ha ne kárhoztassad, akkor az igazságot nem lehet kimondani. Ha nekik nem. Mert felháborodnak. De ki háborodik föl? Az ördög ott benne. Mert annak nem tetszik az igazság. És igazság meg csak egy van. Az ige. Az Isten, a Szentírása, nincs más igazság. És nem a Szentírást igazolja le, nem tudom milyen könyvek íródtak, hanem a Szentírást tudja leigazolni, hogy biblikus-e az a könyv. És nem fordítva. Mert kicsoda tudja az emberek körül az ember dolgait, hanem ha az embernek szelleme, amely ő benne van, azonképpen Isten dolgait sem ismeri senki, hanem Istennek szelleme. És a Szent Szellem jelenti ki annak, aki Szent Szellemebe van töltekezve. Mi pedig nem e világ szellemét vettük, igaz? Nem a bogáncsal nevekedünk együtt már. Hanem az Istentől való szellemet, Szent Szellemet, hogy megismerjük azokat, amiket Isten ajándékozott nékünk. Mert rengeteg sok ajándékot adott testvéreknek, valakinek többet és nem csak egyet. Ezeket prédikáljuk is nem oly beszédekkel, amely emberek bölcsessége tanít. Nem, ők se nem nyekerettek, Pál apostolik, hanem erőteljesen kitették, és ott olyan erő volt, azt írja az apostolok könyve, nem mertek közéjük menni. Ilyet akar felállítani az Úr, ilyen keresztényeket, és ezeket össze fogja kapcsolni. Akik Szent Szellem tüzével, szeretetével, erejével vannak, nem a kundalinivel. Ezeket prédikáljuk is nem olyan beszédekkel, amelyek emberi bölcsességek tanítás, hanem amelyeket a Szent Szellem tanít, szellemiekhez, szellemieket szabván. Amen. Ha ne csodálkozzál, aki te háborogsz, ez a tanítás nem tetszik neked, mert az ördög van az életedben, ő háborogott benned, és testi keresztény vagy. Akinek ezek a tanítások nem tetsz. Nem a levele tótívű mondja. Bárki mondja, de ugyanígy ezeket elmondja, Szent Szellem által, az Istennek a munkása. Nem sok van ilyen. Hú, halleluja, halleluja. Ezeket pedig, 14-es igevers. Érzéki ember pedig nem foghatja meg az Isten szellemének dolgait. Na, ki az érzéki? A testi keresztény. A lelki keresztény, az az érzéki, az ezeket nem is érti. Miket beszél itt már megint a tontibé? Adjuk már, azt akkor kinyomja. Ha nem érti, hát ezt testben nem is lehet megérteni. Mert bolondság néki. Meg sem értheti, mivel hogy szellemiek lehet, azokat megítélni. Csak szellemiekben. Aki testből ítélkezik, az nagy bajban van, írja a római levél. Ó ember, ki vagy te, hogy megítéled a másikat? Az ó ember, a testi. De aki Szent Szellemben van, annak majd meg kell tudni ítélni minden egyes tanítást, még Isten mélységeit is vizsgálja meg. És ezt írja a 15-ös igevers. A szellem
nem érteti, mivel hogy szellemileg azokat megítélni. A szellemi ember azonban mindent megítél, de ő senkitől sem ítéltetik meg. Mert az már szent szellemmel be van töltekedve, Istennek az embere, az már senki nem ítél, de nem is árt neki semmi. Nem is árt neki semmi se, mert ki érette fel az Úrnak értelmét, hogy oktathatná őt, bennünk pedig Krisztus értelme van. Aki ezeket még oktatni akarja, az pörölik benni még az Urat is. Olyan nagy egója van, hogy ő sokkal okosabbnak érzi magát. Halleluja, dicsőség az Úrnak, és szeretnék végezetül felolvasni ezeket az igéket, hogy Isten hova helyezi a lelki keresztényeket. Olvasom Zsoltár 32-es fejezet 9-es igeverset. Ne legyetek oktalanok, mint a ló, mint az öszvér, amelynek kantára és zabolával kell szorítani az állát, mert nem közelít hozzád. Ilyenek a testi keresztények, nyakasok. Nem közelítenek Istenhez. Zsoltár 49, 1-től 2-ig írja az ige. Pedig az ember, még ha tisztességben van, sem marad meg, hasonlít a baromhoz, melyeket levágnak. Az ember, még ha tisztességben van is, de nincs okossága, hasonlít a baromhoz, melyeket levágnak. A másik fordítás ezt mondja. Szóval hiába van tisztességben az a keresztény, nem hívő keresztény, aki ugye testi, az csak keresztény lehet, de nem hívő, levágatják, mint a barmat. Az állatta egy szintre helyezi Isten. Ez Isten szavai, nem az enyémek. Itt utána lehet nézni. Prédikáltam könyve, 3. fejezet 18-as igeverse. Így szólék azért magamban, az ember fiai miatt van ez így, hogy kiválogassa őket az Isten. És hogy meglássák, hogy magukban véve oktalan állatokhoz hasonlók. Oktalan állatokhoz. Prédikátor könyve 3.19.21 ezt írja. Az emberek fiainak vége hasonló az oktalan állatnak végéhez, egyenle végük van azoknak, mint meghal egyik, úgy meghal a másik is, ugyanazon egy lélek van mindegyikben, embereknek nagyobb méltósága nincs az oktalan állatoknál, mert minden hiába valóság. Amen. Na. Állattal egy szintre helyezi Isten ezeket a személyeket. Ezeken az igéken nagyon nincs mit szólni. Maga ige elmagyarázza, hogy aki nem tér meg, nem keresztelkedik meg Szent Szellem által. Abban az emberben a másik szellem munkálkodik, a gonosz szellem. Azt levágják, mint az oktalan állatot. Maga jó Isten egy szintre helyezte az állattal ezeket a személyeket. Nézzük csak meg, az ember, akiben ismerette meg Istent, az a Szent Szellemmel nem keresztelkedett meg, ugyanazt teszi, mint az oktalan állat. Eszik, iszik, szeretkezik, vécézik. Ezt az állat is tudja. És nagyon sok keresztény ezt teszi. Tisztelet a kivételnek, ezek a tanítások nem kárhoztató tanítások, hanem ez egy éles, kemény kenyér volt, és az Úr azt akarja, hogy mindenki a Szent Szellemet ismerje meg, és félelemre, Isten félelemre jusson, hogy bölcsességét kaphasson. És itt elhangzott, hogy ki a Szent Szellem, nem mi, hanem ki, Atya, Fiú, Szent Szellem, és mi is hármasságban vagyunk, test, lélek, szellem. És a mi szellemünk, ez a Szent Szellem megtisztítja, és akkor Szent Szellemi erővel ki tudjuk gyomlálni magunkból a test kívánságait, amik maga a bűn, ahogy a Pál apostol is mondja, Uram, én nem tudtam, hogy ne kívánd, ez is bűn. Hát ezt is a Pál apostol a Szent Szellem által tudta meg, mert amúgy ő egy nagyon nem bölcs, ezt nem mondjuk, mert Isten nélkül senki sem bölcs, hanem nagy testi tudását egyszer, meg több nyelven beszélt, meg egy tanult ember volt ez a Pál apostol, és mégis bölcstelen volt. Majd amikor a Szent Szellemet megismerte, akkor döbbent rá, hogy az eddigi életemet kárnak és szemétnek ítélem, mindent elvetek magamtól, és a célnak nekifekszek. Halleluja, dicsőség az Úrnak. Szent Szellemet megismerte, téged se érdekel a múlt, nem érdekel most már a jelen se, az minden kárnak, szemétnek, és csak az Úrban akarsz élni és szolgálni.
Halleluja, dicsőség Jézusnak. Amen. Egy imádsággal befejezzük akkor testvéreim ezt a tanítást. Hú, drága mennyei atyám, hálásak vagyunk neked, Uram, téged dicsérjük, magasztalunk, Uram, atyám, áldjuk szent nevedet, Uram. Hogy a te szent szellemedet elküldted, Uram, hogy mindenki vehesse a te szent szellemedet, Uram Istenem. Hogy nyelveken tudjanak beszélni, és Uram, a bölcsességet, az erőt, a hatalmat, a kitartást, mindent megkapjanak, Uram Istenem. Atyám, dicsérünk és magasztalunk, Atyám, kérlek, a te szent szellemed látogassa meg mindazokat a személyeket, Uram, akik fogják nézni ezeket a tanításokat, meg a drága testvéreimet is, Uram. Hú, drága mennyei atyám, hálásak vagyunk neked, Uram, téged dicsérjük, magasztalunk, Atyám, áldjuk szent nevedet, Uram, hogy a te szent szellemedet elküldted, Uram, hogy mindenki vehesse a te szent szellemedet, Uram Istenem, hogy nyelveken tudjanak beszélni, és Uram, a bölcsességet, az erőt, a hatalmat, a kitartást, mindent megkapjanak, Uram Istenem. Atyám, dicsérünk és magasztalunk, Atyám, kérlek, a te szent szellemed látogassa meg mindazokat a személyeket, Uram, akik fogják nézni ezeket a tanításokat, meg a drága testvéreimet is, Uram, és kérünk, Atyám, hogy te nyújj bele az ő életükbe, Uram Istenem, és ők meg ki tudják nyitni a szívüknek az ajtaját, amit belülről nyit ki, hiszen Úr Jézus Krisztus azt mondja, ott a szíved ajtajánál kopogtatok, engedj be engemet. És hogy ezek beengedjék, Uram, és a széles útra, a szűk, keskeny útra lépjenek, názereti Jézus hatalmas nevében. Amen. Amen. Isten áldjon meg benneteket, drága testvéreim, az Úrba, Szent Szellem által. Amen.